Például? Nem tudom, miket tudsz. Egy jó minden. Amit a legjobban szeretsz. Nem. Assassin, és nem is tudom kívülről. Fél éve? Előtte még játszott valami máson? Fúria. Fúria, hát az egészen más. És ugyanezt villanyajövel játszom. Hogy? Fúriázom a villanyajövel is. Nem. Másik csak. Én is nem az. Az játszok ottából talán. Ott ebből? Hát, hogy jobban megy, akkor nem kell. Hogy csak a izén van, amit eljátszok meg. Az is jó. Ja? Igen? Jó. És hova tegyem? Mondjuk ott. Nem. Én nem látok semmit. Valaki foghatja, vagy neki támasztod ennek a doboznak, az is jó, hogy egy part húzom, és akkor neki lehet támasztani. Nem volt. És villanyajövet csinálta meg a saját jó kis írásával. Nem fogja meg mindig jól. Nagyon klassz. Ezen el tudnál játszani egy skálát? Ezen az idején, ezen a hangszeren? Igen, teljes 8 hangjegyű skálát. 82. Aha. Ezen körülbelül 52 hang van. Tudod, a 8 hangjegyű, tudod, a do, ré, mi, fa, szol, lá, ti, do, azt el tudod játszani rajta, hogy lássuk, hogy csinálod. Cíduska. Ja? Ahol nem nyomok billentyűt. Az nem is kell billentyűt nyomni? Ráig tudom csak. Igazáig tanultam. A Csaba meg már tanult, olyan szorgalmas lett, hogy már a G-nél tart. Ez igen. Én meg a G tanultam a legalsó H-val együtt. Az ilyen. Ha, Van a G. ha, nagyon klassz. És miért kell Aztán a H tanulom majd a... Nem, a B tanulom majd a G-vel, az alsó G-vel. Miért kell beletenni a kezedet? Hát, hogy tudjam tartani. Ja? Más szerepe nincsen? Tehát nem kell valamit machinálni, hogy jó hangok jöjjenek ki? Vagy csak a tartás? Csak a billentyűzetet nyomni. Aha. Nem Értem. egyszerre. Ez itt nem 3 hang. Mindegyikben van egy-egy hang. Meghívhatunk ma téged az 5. órában, hogy ezt a hangszerről mutasd a kék osztálynak? Hát, hogy elmondjál róla mindenféléket. Meg. Jó? Köszi.
Bilbo. A negyedik szerencsés Sírdi. Az ötödik szerencsés Soran Bilúj. A hatodik szerencsés Civitos Enter. Úgy ejtik. Azt tudom, hogy a tényleg. A hetedik szerencsés Bilbolino. A nyolcadik szerencsés Zsákos Bilbo. A kilencedik szerencsés pont a 9-es számú Gál Genova. Hát Genova volt odaírva. A következő doktorátum az azt követő nagyon szerencsés Mr. Bergerac. A következő szerencsés az én az azt követő szerencsés Bogyórez Dolores. Az azt követő szerencsés Csíkó. A 8-as sorszámú szerencsés Ülkei Dávidálát Violi. John Manfred arcképpen nincsen, remélem egyszer nem lesz. Kír. Az azt követő nagyon szerencsés 17-es sorszámmal Szőr Rém Zsérkor. Ez a bizonyos Kemenföld Mihály Republikában vagy 14-es sorszámmal. A következő innen látom, hogy aranyban. Hatus Leonenka. Hatus Leonenka. Hatus Lilla. Gumos Panda. Dr. Szegüles már. Ja, ez az Arthur. Slózmester. És ez. Pedig 3 perc türelmet kérünk a lezőkelni szíriákat. 3 perc Szerintem most picit nyugodtan kapcsolatban. A
van. Hát ez is van, ezt nem tudnám. Hol? Mikor bejöhet, és hogyha még egyszer meglátom, hogy a műtűrőző, azonnal kipánom a szemétbe. Vagy nem csináljuk. A kis kacsa elment tessék adni ilyen. Nem maradtam. Kis kacsa elment. Most akkor hányszor mentesség? Megterültem, hogy ilyeket kértek el. Kis péterre van. Menjünk találkozni Rókával. Gyerekek, azonnal üljetek le, ilyen nincs. Nálam nem a csengő jelzi a túra végét. Nálam a csengő azt jelzi, hogy hamarosan be kell fejezni a túrát. Addig tartom a túrát, amíg akarok. Folytassuk azt. Pont hamar végén megfekszünk le. Ja!
Ennyi kapcsolat fejet. De akkor lehet, mert azért ennyi van. Nem baj,